Ha szeretnél igényes és élhető környezetben élni. Ha fontos a munka lehetőség. A magas színvonalú szociális ellátás. És a kultúra kikapcsolódás. Ha szeretnéd kezedbe venni a jövődet és felnőtt életed kezdetét, egy biztos alapot kell teremteni. Ha elég bátor vagy ahhoz, hogy egy új környezetben teremtsd meg az egzisztenciádat. Akkor számtalan lehetőséggel vár át a Nyugat-Dunántúli régió. Lapozz, lapozz, alapozz a Nyugat-Dunántúli régióban!